Sziasztok! Ez itt a Stresszoldó Dániel Zsuzsával. És a mai témánk egy mottóban foglalható össze, így szól. Csak a pihent nők tudnak kedvesek lenni. Ennek szemléltetésére elmondok egy túlságosan is ismerős jelenetet mindnyájunk számára. Képzeljük el, hogy a férj jön haza a munkából, minden, amire vágyik, az, hogy csendes, békés családi környezet fogadja, egy kedves, mosolygós feleség, békésen játszó gyerekek, belép a házba, és az általa vártak ellenére azt látja, hogy a felesége ordibál a gyerekekkel, alig köszön neki, dühösen csapkod a házban, látszik, hogy zaklatott, és egyszerűen, ha valamit kérdez is tőle, csak úgy odacsapja a választ, amire hogy érzi magát egy férfi? Hát vagy ő neki is felmegy a pumpája, vagy pedig akkor azt mondja, hogy jó, hát ez most egy ilyen este, nem a kedves, békés családi hangulat fog fogadni. Mondjuk, ha ez már 15. millió módjára történik meg, akkor már inkább kiabál vagy puffog, ugye, amire az asszony visszapuffog, és akkor már kész is a veszekedés. És hát ugye van egy neve magyarul ennek a jelenségnek, amikor egy nő így viselkedik, úgy hívjuk, hogy házi sárkány. És hát a házi sárkányról egy dolgot jegyezzünk jól meg, aki még esetleg nem tudja, szerintem a nők mind tudják, hogy egyetlen nő sem szeretne házi sárkány lenni. Egyetlen nő sem úgy megy férjhez, hogy én most férjhez meg, és 15 év múlva aztán olyan házi sárkány leszek, vagy lehet, hogy nem is várok 15-öt, 3 év múlva. Olyan házi sárkány leszek, hogy aztán rólam mintázzák a házi sárkányokat. Nem. Ez egészen másként működik, és ma egy kicsit erről fogunk beszélni, hogy hogyan készül a házi sárkány, és mi köze ennek a stresszhez. Erre magatoktól is rá fogtok jönni szerintem a mondanom végére. A házi sárkány úgy készül, hogy nézzük meg ugyanezt a jelenetet a nő szemszögéből is, ugye, hogy a nő lehet, hogy 4-kor esett be fáradtan a munkából, bocsánat, 5-kor, mert még összeszedte a gyerekeket, és bevásárolt velük, és akkor még ételt készített, és még a házi feladatokat is rendezte velük, vagy elkezdte velük, és vagy egyszerűen akkor esik be a férj, vagy akkor, amikor ő is beesik a gyerekekkel és a mindenféle bevásárolt dologgal, de hogy amikor a férj hazajön a munkából, és erre a kedveségre és csendre, nyugalomra vágyik, a nő már ledolgozott 8 órát, vagy a háztartásában a gyerekeket rendezve és a házügyeit, vagy a munkahelyén, a gyermekeket fegyelmezte, és utánuk ment, rendezte, fegyelmezte közben, ha összeverekedtek, szétválasztotta, elmondta, hogy kéne viselkedni, stb. Immár századjára, ugye, végig gondolta, hogy mit fognak enni, mit fog főzni, listát állított hozzá, bevásárolt, stb. Tehát egy csomó fárasztó munkán van túl, amitől már ő is fáradt, már ő is arra vágyik, hogy már csak mindenki hagyja békén, és egy kicsit fel tudjon szusszanni, és tudjon ő is egy kicsit megpihenni, fellélegezni. Ehelyett nem, a gyerekek továbbra is ott vannak ettől a kívánságtól, nem fognak csodálatosan eltűnni, és a mi kultúránkban ugye az általában rendben van, hogy a férj fáradt, és akkor ő megy és leül egy sörrel a tévé elé. Tudom, hogy nem mindenütt így van, de hogyha ezt teszi is egy elfogadható, de az, hogy egy nő, hogyha fáradt, ő leüljön egy kávéval a tévé elé, és a férj rendezze a gyerekeket, az szinte elképzelhetetlen. Főleg, ha egész nap a nő otthon ült velük, ugye. És akkor a nő úgy érzi, hogy már megvan, hogy egyszerűen fullad meg ettől az érzéstől, hogy már megint valamit akarnak tőle, mindenki száz felett cibálja, mindenki után kell szaladgálni, és egyszerűen kiömlik a lelkéből ez az önsajnálattal, dühkel, frusztrációval, félelmekkel, stb. Tele érzés tömeg,
és hát így készül a házi sárkány. Viszont a férfiak mire vágynak? Az egyik legnagyobb vágyuk az, hogy kedves, mosolygós feleségük legyen. A nők sem szeretnek házi sárkányok lenni, ők is szeretnének kedvesek lenni, és mégis valahogy mindig oda lyukadnak ki, hogy már megint úgy viselkedtem, mint házi sárkány, vagy már megint megkaptam, hogy házi sárkány vagyok. És ennek egy mondata kulcsa, amivel az elején kezdtem, hogy csak a pihent nők tudnak kedvesek lenni, de ezt árnyalnám most, és azt mondanám, hogy azok a nők, akik én időt is tesznek bele a napukba, azok tudnak kedvesek lenni. A nőknek én időre van szükségük ahhoz, hogy tudjanak normálisan működni és kedvesek lenni. Mi ez, hogy én idő? Ez szerintem nem tőlem halljátok legelőször, de azért elmondom, hogy mire gondolok. Tehát az én idő az egy olyan 1 óra, fél óra, egy fél délután, kinek mennyi a szüksége, ez olyan, mint az alvás, mindenkinek egyéni szükséglete van ilyen szempontból. Tehát egy olyan idő, amikor a nő önmagára fordíthat időt. Tehát nem a gyerekekkel játszik a parkba, és közben ül, nem várakozik a sorban, nem valamit intéz a háztartás, gyereknevelés munkahely konglomerátumból, hanem magára szán időt. Tehát az én idő az, ami alatt elolvasom azt a verset, ami 3 napja a fejembe jár, és szeretném újraolvasni, meghallgatom azt az éneket, azt a koncertet, amit szerettem volna meghallgatni online, vagy akár offline, vagy elmegyek a kozmetikushoz, mert már hogy néznek ki a körmeim, de nyugodtan, vagy egyszerűen leülök magammal, hogy oké, hogy érzem én magamat nőként, emberként, feleségként, anyaként, elgondolom azt, hogy jaj, hogy akarnám a nevelésben ezt vagy azt megcsinálni. Tehát egy olyan, azért én idő, mert a saját személyével kapcsolatos igényeire fordíthatja. Férfiaknak is van én idő, tehát az, amikor a férfiak leülnek egy sörrel a tévé elé, vagy elmennek egyet biciklizni, vagy futni munka után, az én idő, tehát a férfiak, a nők inkább gondolkodással, vagy szépítkezéssel, vagy ilyesmikkel szokták a lelküket úgy rendbe rakni, és úgy elgondolni dolgokat. A férfiaknak inkább az segít, hogyha valamiféle mozgást végeznek, vagy pedig úgy elbambulnak, tehát hogy kikapcsolják az agyukat, és egyszerűen nem megpihentetik a gondolkodást. Tehát ez az én idő, és hogyha egy nő tud pihenni, én időzni, akkor tud kedves lenni a családjával, és mindenki mással. És én ezt a felismerést Laura Doyle-nek köszönhetem. Ő egy amerikai életvezetési tanácsadó, aki egy könyvet írt, több könyvet is írt. Ez a könyv, amiben ez a gondolat megvan, és én megtaláltam, ezt úgy hívják, hogy The Surrendered Wife, a behódolt feleség, de itt nem valami középkörű behódolásokról van szó, hanem arról, hogy az, ahogyan a feminizmus a nőiességet meghatározza, ez az egyenlősdit játszás, ez nem igazán működik. A nők nem egyenlőek a férfiakkal, hanem mások, mint a férfiak, és egyenértékűek. Zárójel bezárva erről, tehát Laura Doyle, a behódolt feleség, The Surrendered Wife, így találtak meg angolul, sajnos magyarul nem tudok róla, hogy le van fordítva a könyv. Tehát ebben a könyvben találtam még én ezt a gondolatot, hogy ha ideges vagy, ha kiabálsz a férjeddel gyerekekkel, akkor én időre van szükséged. Ez a legnagyobb jele ennek, hogy én időre van szükséged. Miért kell erről beszélnünk, hogy én idő, meg kedvesség, meg miért fontos ez? Hát ugye a férfiaknak azért fontos, mert mindenki szeretne egy kedves feleséget egy házi sárkány helyett, a nőknek pedig még fontosabb, mert a nőket nagyon szíven üti, hogyha házi sárkánynak nevezik őket, ha megkapják ezt a jelzőt, hogy házi sárkány vagy, hogy sose vagy kedves, mindig morcos vagy, mindig kiabálsz, stb.
Ez nekik az önértékelésüket leviszi, és hogyha leviszi az önértékelésüket, akkor hát még mélyebbre mennek, még mélyebbre süllyed a moráljuk. Már egy idő után, ha nagyon sokszor megkapják ezt, és nem tudják, hogy üljenek ki ebből a házi sárkányozásból jól, akkor már egyenesen vagy beletörődnek, és csendben szenvednek, vagy felvállalják, hogy na, akkor lesznek nektek házi sárkány. Tehát semmiképpen sem jó a női léleknek az, hogyha ilyen helyzetben van, hogy leházi sárkányozzák. Na de mit tehetünk? És legfőképpen ki kell tegyen? És ugye a klasszikus elgondolás erről az, hogy hát a férfiak kell tegyenek, mert hogy akkor ők kell többet segítsenek, hogy a nőnek maradjon ideje, stb. Ezt szerintem meg végigolvastok egy ilyen megosztó posztolást a Facebookon, és végigolvassátok a kommenteket, akkor simán kijön ez, hogy de bezeg azok a mocsok férfiak, stb., akik nem segítenek, és akkor szegény nők hogy kell húzzák. Én mást mondanék, mégpedig az én szemléletem szerint a nő az, aki ezen a helyzeten kell változtasson, és tud változtatni. És természetesen jó, hogyha egy férfi is oda teszi magát, hogy nem besegítsen a háztartásba, hanem én ezt úgy szoktam nevezni, hogy részt vállaljon az élethez és a gyerekneveléshez szükséges dolgok elintézésében. Mert ez nem háztartás, amit a nő végez, hanem az élethez szükséges, az élet fenntartásunkhoz szükséges dolgokat végzi el a nő, és ebbe igenis a férfi vegye ki a részét, mert az ő élete is, és az ő életét is fenntartja ez a rendszer, amit a nő működtet, háztartás címen. De elsősorban a nő az, aki mi nők vagyunk azok, akik ez ellen tehetünk, vagy ezt a helyzetet megváltoztathatjuk, bármennyire így már látom, hogy már megint ezt is mi kell megcsinálni. Igen, ezt mi kell megcsináljuk. Mert a gyermekek, és a férj, és az anyós, és a szüleink, és a tanárok, és a munkaadónk, és a stb., akik szoktak jönni, és valamit akarnak mind tőlünk, elvárnak tőlünk, stb. Nem fognak holnaptól, azért mert meghallgattátok ezt a videoblogot, nem fognak holnaptól jönni, hogy jaj, hallottam ezt is, jó lenne, ha neked ezentúl én időd lenne, úgyhogy akkor jövök is önkéntesen ezt meg azt bevállalom, hanem mi lesz továbbra is, hát elvárom, hogy ez legyen, s az legyen, s az legyen. Márpedig mi kell azt csináljuk, hogy határokat szabjunk, hogy ennyit tudok adni, mert a többi kell az én időmre. Tehát, ha nem mi változtatunk, nem fog senki jönni kívülről, hogy jaj, hát de látom, hogy most ilyen házi sárkány effektus van nálad, légy szíves, menj is én időzzél, nem fog senki így jönni, ugye? Hanem az lesz, hogy hát már szedd össze magad. Igaz? Tehát ezért mondom, hogy mi nők kell ezen változtassunk, és mi tudunk változtatni. Hogyan? Említettem a bevezetőben, hogy én nem ilyen tuti tippeket fogok adni olyanként, hogy akkor ezt csinálod, az lesz, mert mindenkinek az élete más, inkább elveket mondok, amikhez igazodj, amik minden ilyen helyzetben levő nőkre szerintem igazak, és amiken elgondolkozva te majd a saját életkörülményeidet úgy tudod alakítani, hogy az jó legyen, az a megkívánt eredmény felé mozdítson el. És ilyen elveket mondanék most is. Az első az, hogy leges sorban tudatosítsd, hogy mi nők így működünk, hogy te, mint nő így működsz, hogy amikor nincs időd magadra, amikor mindig csak a mások után szaladgálsz, akkor lemerülsz, egyszerűen úgy érzed, hogy te csak egy szolga vagy, és nem érsz semmit, és nem vagy jól, és forró düh, vagy az elégedetlenség, vagy a frusztráció, vagy bármi, és készül a házi sárkány. Tehát tudatosítsd azt, hogy ennek ez a folyamata, és ez minden nőnél ez a folyamat, van, akinek hosszabb idő kell ahhoz, hogy házi sárkánnyá váljon, van, akinek kevesebb, de ez mindenkinél bekövetkezhet, hogyha nincs én ideje, tehát tudatosítsd.
tudjad magadról, hogy így működsz. Neked kell én idő ahhoz, hogy kedves tudjál lenni. A férjeddel, a gyerekeddel, és mindenkivel. A második elv az az, hogy határozd meg, hogy neked mennyi én időre van szükséged. Ülj le, egy órát szállj rá, és gondold el, hogy mennyi én időre van szükség. Mi az, amit te én időként szoktál, vagy ha nem szoktál, akkor szeretnél csinálni. Milyen dolgokat érzed azt, hogy megpihentél, feltöltöttél, fellélegeztél, és mehet tovább a mindenki iránti gondoskodás. És mennyi ez az idő neked? Naponta mennyi? Egy fél óra elég? Egy óra? 2 óra? Egy fél délután? Mennyi? Nagyon fontos, mert ezt az időt kell aztán kiszorítsd az életedben a magad számára, és akkor itt megijedünk, igaz, hogy hát de már így is reggeltől estig futok, hova tegyek én még be én időt? Hát ezt is magadnak kell kitaláljad, de adok 2 támpontot, amit ajánlok, hogy szívlelj meg. Az egyik az, hogy hagyd abba azt, hogy más helyett megcsinálsz dolgokat. Mi nők nagyon hajlamosak vagyunk erre. Jaj, összeszedem a gyerek helyett a játékokat, mert aztán még nem tudja, összeszedem a férnek az oknit, vagy az otthagyott törülközőt, vagy fürdőköpenyt, vagy nem tudom micsodát, és ezek csak apró példák, de rengeteg mindent hajlamosak vagyunk megcsinálni, másokért és mások helyett, ugye, mint a gondoskodás része, de érdemes ezen elgondolkozni, erről majd lesz külön egy egész videoblog, egy külön rész, hogy mi nők mennyi mindent megcsinálunk mások helyett. Tehát gondolkozz el azon, hogy mi az, amit te mások helyett csinálsz, amit igazából nem a te feladatod lenne, de megcsinálod, és mások köszönjük szépen ezt nagyon élvezik, mert ugye kényelmes, és add vissza nekik. Ne csináld tovább azt meg. Tedd el az oknidat, tedd el a törőköződet, te szedd össze a szobádban, te intézd el a számlákat, mert az a te feladatod. Nem én fizetem ki a számlákat. Most az egyszer sem. Jó, néha, de ez mondjuk évente 2-ször, hogyha az ő feladat a számlákat megcsinálni, és valamit kész cselébe. Tehát, hogy erre vigyázzunk, hogy nagyon sok mindent megcsinálunk mások helyett. A másik pedig az, hogy automatizálj és szervez ki, erről is lesz egy külön rész, mert nem fér minden ide bele. Tehát gondold el, hogy mi az, amit a háztartásban a gyerekek körül is ki lehet szervezni, automatizálni lehet, stb. Hogy maradjon több időd. Gondold el, hogy neked hogy lehet egy fél órád, neked hogy lehet egy zavartalan 1 órát, 2 órád, amennyi én időre van szükséged naponta, hogy lehet ez meg? Harmadik elv, hogy ne légy magadnak az utolsó. Ne mondj le könnyen erről az én időről, mert erre is hajlamosak vagyunk. Jaj, igen, ma nem lehetett megcsinálni azt, hogy én időm legyen, mert el kellett vinni a gyereket ide, oda, és azt is meg kellett főzni, és azt is meg kellett sütni, és az anyósnak is be kellett menni a kórházba, és hát nem volt, mikor én időzzek. Tehát ne mondj le könnyen az én idődről. Ha te nem véded az én idődet, más nem fogja. Tehát ez a harmadik elv, és a negyedik, hogy ne az alvásidődből vedd el az én idődet. Úgy old meg, hogy ne az ne éjjelezz, ne kelj hajnalba, hogy én idős, közben hullok össze a fáradtságtól. Tehát nem fog ez működni hosszú távon. Az alvás az egészségünknek is nagyon-nagyon fontos eleme, az, hogy kialudjuk magunkat, úgyhogy ez csak öngól, hogyha az alvástól veszed el az én időre az időt. Jó, tehát mindenképpen ezeket az elveket szem előtt tartva kezdjél gondolkozni, hogy mennyi időre van szükséged, és hogyan tudod te ezt az életedbe beilleszteni, és nézd meg magadon a változásokat. A környezetről is fognak jönni, de magadon nézd majd meg, hogy mekkora változás lesz belülről az, hogyha te egy órát, egy fél órát, egy 2 órát, amennyi időt szükséges neked, azzal töltesz el, amit
a te lelked vágyik, amire a te szíved vágyik, ami neked fontos, ami neked okoz örömet. Igen, tehát ennek legyünk tudatában. És hogyha tudatában vagyunk annak, hogy így működünk, hogyha pihent vagy, ha én időt van, ha megvolt az én időd, akkor tudsz kedves lenni, akkor nem válsz házi sárkánnyá, akkor ezt fogod tudni képviselni a többi családtag felé is. És akkor elkezdhetsz azon gondolkozni, hogy mi az, amit a családtagok változtathatnak, annak érdekében, hogy ez az én idő meglegyen neked. Mert hogyha te ezt tudod képviselni, hogy figyelj, hogyha nekem megvan ez az én idő, én akkor kedvesebb fogok tudni lenni veled. És én garantálom nektek, hogy a férfiak az életetekben szinte bármit megtennének azért, hogy ne egy házi sárkánnyal éljenek. A világ végére is elmennének, hogy egy kedves, mosolygos nő tudja fogadni őket, mikor hazaérnek. Ebben nagyon partnerek lesznek, csak ezt a célt kell kitűzni, nem pedig azt, hogy te sose segítesz, mert ez csak bezáródnak, hanem ha szeretnéd, hogy én kedves és mosolygós legyek, és pihent, és olyan, amilyennek elvettél, és nem egy gondterhelt brummogó masina, akkor ez kell nekem hozzá, és ezt vállald be, hogy nekem ez és ez meglegyen. És gyerekekkel szemben is, tehát az egész családdal szemben felvállalni ezt, képviselni ezt, hogy anyának is szüksége van arra, hogy azt játsza, amit ő szeretne. Úgy, ahogy ti is most szeretnétek rajzfilmet nézni, vagy szeretnétek biciklizni, és akkor megkapjátok. Anyának is szüksége van arra az időre, amikor ő játszik, amit ő akar. Tehát így tudjuk azt a házi sárkányt visszacsinálni, hogy eltűnjön rólunk ez a bélyeg, és természetesen a pihent nők, a kiegyensúlyozott nők, akik már nem házi sárkányok, ugye azok már egy kicsit kevésbé stresszesek, és mik erről a ti gondolataitok? Kérlek, hogy kommentben osszátok meg velem, mennyire voltatok eddig tudatában ennek, hogy ez így működik, ismertétek-e az én idő fogalmát, ki az, aki közületek eddig is gyakorolta az én időt, nagyon örülnék, hogyha sokan írnátok azt, hogy igen, én is szoktam gyakorolni, szoktam magamra időt szánni, de nem úgy, hogy jaj, már lenőttek a körmeim, muszáj elmenjek, hanem ez amikor a lelkem örömére csinálok valamit. Azért, mert nekem nőként ez most jól esne, vagy jól esik. Írjatok erről, beszélgessünk erről. Én mindig azt mondtam, hogy nem én vagyok a tudás kútfője, nem nálam van elrejtve a tudás kulcsa, hanem én azt hiszem, hogy az Úristen mindnyájunkba a tudásnak, a bölcsességnek egy darabkáját rejtett el, és ha azokat összetesszük, akkor tudunk mind abból a tudásnak, a bölcsességnek a teljességéből töltekezni, merítkezni, és közösen azt felhasználni arra, hogy az életünk szebb és jobb legyen. Ha tetszett a videó, lájkold, ha hasznosnak találtad, oszd meg, és ha értéket nyújtottam neked, a feliratkozásról se feledkezz meg. Nyugodt lelkű szép napokat kívánok!